A reggelt a Varangerfélsziget keleti oldalán töltjük, annak a helynek a közelében, ahol az autóban éjszakáztunk. Az élővilág és különösképpen a madárvilág meglepően gazdag, amit sokan nem gondolnának, miután végignéznek ezen a zord és kietlen tájon. A terület fő látványossága a Hornolya-sziget, ide Vardőből lehet egy rövid hajókázással eljutni. Maga Vardő is egy szigeten fekszik, amit azonban egy tenger alatti alagúton lehet megközelíteni. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never. Vardő egy kisváros, ami történetesen Norvégia legkeletibb városa. Ettől keletebbre az öböl túloldalán már csak kicsi falvak vannak egy vékony sávban az orosz határ mentén. Vardő atmoszférája számomra nagyon érdekes és izgalmas, olyan emberi határvidékérzést kelt, ami után már véget ér minden emberi civilizáció. Hornolya egy lakatlan sziget, amin csupán egy világító torony és antennák vannak. A sziget birtokosai a madarak. 10 000-ével fészkelnek itt a sirályok, csüllők, lundák, lummák és alkák. Ez egy madársziget, ahol ezeket a madarakat testközelből lehet megcsodálni, de fontos, hogy bármennyire is rácsodálkozunk a madarak tömegére, soha ne tásd el a szád, amikor felfelé nézel. A körülbelül 10 perces hajóút 600 norvég koronába kerül. Back a year ago. Back a year ago.
Hornolya után át kell jutnunk a Varangerfélsziget túloldalára, amit csak nagy kerülővel tehetünk meg arra, amerről jöttünk, mivel személyautóknak való út nem vezet keresztül a félszigeten. A nap hátralevő része el is megy ezzel a kerülővel, míg eljutunk Båtsfjordba, de fantasztikus, szinte földön túli tájakon vezet az út. Båtsfjord szélén parkolunk le és felszerelkezünk, hogy egy kisebb éjszakai túrával eljussunk egy menedékhez a fjord partján. Reggelt 3:49 van, és Båtsfjord nevű település mellől jelentkezünk. Ez, ahogy a neve is mutatja, egy kisebb fjord, északon, egész Észak-Norvégiában, a Varangerfélszigeten. Már tegnap óta a Varangerfélszigeten vagyunk, tegnap a másik oldalán aludtunk, arról nem nagyon készítettem videót, autóban aludtunk a semmi közepén, mert amikor odaértünk, akkor felfogtuk, hogy hát a 10 fok az azért elég hűvös, és ezért nem kísérleteztünk sátorállítással, meg ilyesmi, nem autóban aludtunk, és másnap ott a környéken nézelődtünk, valamint elmentünk Vardøbe, ami egy szigeten lévő város, ez tulajdonképpen Norvégia legkeletibb városa, ettől keletebbre már csak falvak vannak, és aztán Oroszország, Murmansk régiója. Úgyhogy ez elég zord vidék, de ennek ellenére nagyon látványos, drámai geológiai képződmények, drámai az egész tájnak a kinézete, máshol pedig szelíd és egész kellemes. Idefele jövet mindenféle tájon keresztül jöttünk. Ma hosszú út vár ránk, ami azért is teszi rizikóssá a dolgokat, mármint a terveink, ütemtervünk tartása szempontjából, mert hát ide olyan 10 óra körül, vagy ilyesmi magasságában értünk, és mire oda kerültünk, hogy lefeküdjünk aludni, már elmúlt éjfél. Egyébként is nehéz tartani ezt a normális időben lefekvést, mert egyszerűen az embernek annyira megzavarja az agyát az, hogy nappali világosság van, hogy nehezen veszed rá magad, és
nem úgy érzed a fáradtságot, mint egyébként, de azért lefárasztja az embert, hogyha nem alszik eleget. Szóval elég későn értünk ide, úgyhogy most hagytuk magunkat aludni, nem is tudom, 7-ig. Úgyhogy most már az előkészületek zajlanak, mosogatunk, már megreggeliztünk, aztán visszaindulunk. Hát konkrétan ehhez a shelterhez egy 2,5 kilométeres séta vezetett át a dombokon, hegyeken, sziklákon. Nem tűnik soknak a 2,5 kilométer, de azért este 10-kor még lenyomni ezt nagy hátizsákokkal, az na. De élveztem, nagyon szép. És hát most visszafele is meg kell csinálni, aztán pedig 500 kilométert kell mennünk elvileg, hogy eljussunk Nordkapra, ami az egész kontinentális Európa legészaki pontja. Szóval szárazföldön annál északabbra nem lehet eljutni Európában. És ott szeretnénk megtapasztalni a éjféli napsütést, mert hogy a mai napra azt írják, hogy hát már ez most nem látszik, de hogy sütni fog a nap azon a vidéken, 500 km-nyi út után, ami egyébként légvonalban korán sincs 500 km, csak nagyon kanyargós az út. De hogy meg tudjuk tapasztalni a konkrétan napsütést, úgyhogy látjuk majd a horizont fölött a napot éjfélkor. Úgyhogy ezért lenne fontos teljesíteni ezt az 500 kilométert, mert nem lesz rá több esélyünk, ugyanis csak ma éjszaka fog sütni a nap ezen a vidéken. Délebbre biztos fog, máskor is, de itt ez az egyetlen alkalom. Úgyhogy meglátjuk, hogy ma mi lesz. Hajrá! Norvégiában és főleg fönn egész északon számolni kell vele, hogy adott távolságokat lassabban lehet csak megtenni, mint amihez hozzászoktunk. A Nordkapra vezető úttal el is megy az egész nap, és éjjel 11 körül érünk csak oda. Az út során egy tenger alatti alagúton is át kell haladni, ami majdnem 7 km hosszú és 212 méterrel a víz alatt fekszik.
A teljes igazság az, hogy a Nordkap nem a legészakibb pont. A valódi legészakibb pont az a földnyúlvány ott, amit Késhegynek hívnak, és körülbelül 1 kilométerrel északabbra nyúlik, mint a Nordkap. Eredetileg oda terveztünk eljutni, ami egy 7 kilométeres túra lett volna sátrazással, de mivel ilyen későn értünk ide, és ráadásul kb. 5 fok van és viharos erejű szél, mi is a kényelmes turistáknak kialakított Nordkapra kényszerültünk. Viszont innen kiszúrtam távcsővel egy éppen vadászó bálnacsapatot a távolban. A Késhegyről ezt biztosan nem láttuk volna. Valamivel visszább megállunk egy parkolóban éjjel 2 óra körül, hogy végre aludjunk valamennyit a kocsiban, mivel már nagyon ki vagyunk merülve, és holnap is nagy utat kell megtennünk Altáig. Az Altába vezető úton megállunk egy ezüstműves bácsi boltjánál, amit mindenkinek ajánlok, aki arra jár, mert egy csodálatosan szép boltocskáról van szó, és az ékszerek is nagyon szépek. Ráadásul a bácsi elmondta, hogy a felmenői is magyarok voltak, és még a 19. században jöttek Norvégiába. Délután érünk Altába, és az előző napi megpróbáltatások után olyan fáradtnak érezzük magunkat, hogy eldöntjük, ezt az éjszakát forró zuhany után ágyban fogjuk eltölteni, tehát kiveszünk egy hotelszobát. Előtte azonban Alta környékén még nézelődünk kicsit.